Sziasztok, én Bence vagyok, és ebben a videóban indítanánk egy új szóvilág videót. Betemette fel a köszönés, de nem volt. Akkor sziasztok, én Bence vagyok, és új szóvilág fogunk kinyitani. Akkor felvettem a harmadik részt, hiszem PC falunál. Nem tudom, valamiért a világ törlődött. Valami okból. Nem tudom pontosan miért. De mostan egy új világot kezdjük. Nem fogom újra azt a szíret beírni, ami volt. A név az marad olyan, de meg is látjátok. Világa lesz újra. És szír legyen paprikás krumpli 2. És akkor meg krágja. Nem tudom miért, de törlődött a világ. Bocsánat, csak érek ezért. Most tudjátok, kezdjük minden, de máshogy csinálom. Na. És megyünk ebbe a világba. Erdőshely. Ez sivatag. Sivatagféle van. Na, az jó. Egy kis malacka van. Nincs rózsa. Minden másmik. Hát elég állat nincs. Kannál sprinterek, mert akkor jobban éhezek. Az micsoda? Vagy csak úgy néz ki, mint a disznó. Nem találunk állatokat. Ez nincs sivatag. Akkor vágok egy kis fát. Miért? Hát az nem törlődött a világot. Úgy írtak ki, hogy te világot törlődött. Csak ennyit írt. Most akkor új szóvilágot kezdünk el. Történni. Kár, hogy oda veszett. Ez a világ. Majdnem egy devótás lastítsunk, meg minden. De nem baj, újra kezdjük, nem a világ vége. Hoppá, nem akarok meg. Hát, ez bánya. Felmegyünk odani, és nézelődünk, hogy mi merre vannak. Mik vannak arra fele. Tudom, merre fele induljak el pontosan. Az is jó, hogy nem világ végére volt, de van egy olyan helyre. Na, mit nem bágolt be a játék? Bágolt a játék, most komolyan. Nem tudom, merre fele induljak el. Olyan pataklanyi folyó. Hát, komolyan nem tudom, hova induljunk, mert olyan kis tisztás jó lenne, hogyha lakhatnánk így egy falut. Na. Hát, elindulok arra fele, sivatag fele, hát akarok valamit. Templomot vagy. Tudom pontosan. És ha találok minden PC-t, akkor oda fogok. Mikor kreatívban van nekem egy olyan, hogy csak ott a hülyéskedek portálokat építek, van egy olyan falu, amit találtam, és ottan meg, ott van sok minden, ott a villagerek mellett ott kreatívozgatok, meg sok mindent csinálok. De nehogy már ez volt a játék, amilyen mondom, ez ilyen erdős sívatagot, hova fogjuk. Nem mindegy. Komolyan mondom, hogy nem csak raflunk is a crafting people.
csinálni egy fokhordót. Hát vagyunk, remélem, ha átkerünk az erdőn, vagy kiérünk a tisztásra, lesz ott valamilyen állat, tehát ez így nem korrekt. És még hamarosan lesznek is más challenge-ek. Például én is megpróbálom megcsinálni, egy sajt csinált a 10 perc alatt falu kihívás, nem minden. De na, nem ez. Hát nem olyan sok fát vágtunk, 14-et. Így mekkora ez az erdő? Hát ilyen nem. Nem mindegy, szerintem indulunk el valamerre. Na, Bence ügyes volt, parkőr neked nem való. Na, de gyorsan vágjuk ki ezt a fát, mert kell. Hú, hát ez kemény lesz. Újra kezdem mindent, falszkozót, nem minden. Na, igaz, hogy a harmadik részben voltunk, annál falunál. Jó dolgom volt, kerestem a bennit. Észre se vettem a borit. Szeretek egy kis cobblestone-t. Szóval kicsit a szemet is kéne találni. De mekkora ez erdő, komolyan mondom már. Szép tisztásra nem jutunk már ki. Kéne 2 bar, nem is sok állat. Befosok, komolyan mondom. Mi ez? Hát ez... Nézd meg, a közepben mind erdő van. Minden legalább, hogy ezt például mellénk egy kis állat, az is jó lesz. Hát nem csak ellátunk meg. De még van cirke. Tovább. Ő itt ne játszok. Már megcsináltam. Csak akkor. Jó, mindjárt. Ugyan nem tudtam, hogy segítve lesz oda. Folytassuk. Minden van elfogynak. De mekkora komolyan van. És állat lenne. Síp előtt. Soha elfogyottunk ki. Ezzel vezetnem. Ez egy csirkehús.Ókat hallok, szép. Na, az jó. Szemet is. Gyorsan szedjük is ki. Ezt menjünk tovább a másik bánatóban szembe. Ezt rágunk, akkor még szomorúság, de még szemet mondjuk. És akkor még tőle, hogyha szépen nem kisebb alapú keret, de igazából nem. Folytassuk. Hú, nézzük. Igazából az ahogy tudjuk csinálni. Egyáltalán minden. Elő is. Na, színecske. Nézzük, hogy a 13 blokkos szén szeme ott lent a bányákban szokott lenni gyémánt. Ezeket
pickaxe nagyon teszi az árát. Nem is tudjuk. Ez az utolsó színvok. De az kell beszélni. Ez mennyi feljét veszi. Szénál. Minden. Le kell dámni a videót. Na, elkezdem ezt a videót, mert 15 perces szabad engedjen. Úgyhogy ennek ezt. Ma azt hittem, hogy amivel kiszaktuk a szemet. Akkor craftingból egy ágyat adjunk. Szeretek is szemet is. Hát oda, lehet, hogy a videó nagy része ezzel telt el, hogy kalandozunk. Tudom, bocsánat, de így sikerült. Na, mit találtunk itt? Bolero. Ott kérdezett dungeon! Ez a dungeon. Ott van egy pók dungeon. De mennyi pók van ott, ember? Azokat meg kell mind öljük. Először szedünk egy kis kábelsztát, és a következő videóban felfogjuk az egész a dungeon-t. Remélem lesz valami jó is ott már. Ez jó lenne. Például egy nyereg is jó lenne, meg hol lenne. Hú, hát nem semmit látunk a dungeon is. Eltűnt a pickaxe-em. Lassulok a kulcsatánk. Egy ilyet. És egy kulcsát. Ezt leteszem. Beleteszem ide a színeket. És akkor addig is még én szedem. Szedek pár követ, azt elbúcsúzok. Csinálok szűzőket, csak a párt nem. Lezárom ezt a videót. Ezt a következő részben fogjuk folytatni, fel fogjuk fedezni a dungeon. Igen, remélem nem fogom meghalni. Visszamegyünk az pontra. Jó, de van ágyam. Ja, akkor jó. Szóval az úgy megy fel az ágyát, de akkor már nem faszol, hogy oda fog visszatonni. Így kell az elég. És még lehet, hogy le fogunk menni bányába, és nézzük, hogy vannak. Akkor egy ilyet, köpiket, egy mindjárt, egy baltát is. Na, tetszett a videó, akkor nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel. Én Bence voltam. Sziasztok!